Ok. 8-at ütött már az óra, vár benneteket a Tóra, Megyeri Jonatán vagyok, otthonom békés nyugalmából. Este 8 órakor ilyenkor már azért kezd béke lenni itthon is, még a három éves gyermek mellett is, aki lassan nyugovóra tér. Szóval, hogy mindenkit szeretettel köszöntök, mindenkinek szép estét kívánok. Ma már találkozhattunk esetleg. A Piarista gimnáziumban jártam ma. Nagyon szeretek oda menni. Nagyon. Az igazság, hogy pár évvel ezelőtt, hát most már ez nem is tudom, talán az ötödik, hatodik alkalom lehet, hogy ott voltam, mindig a végzős osztállyal beszélgetünk, hogy csinálnak egy ilyen programsorozatot, ami tök érdekes, meghívják az összes nem katolikus vallás képviselőjét, nem egyszerre, hanem minden tart, meghívnak valakit, aki beszél az iszlámról, valakit, aki beszél a buddhizmusról, valakit, aki beszél, gondolom, esetleg más keresztény irányzatokról, ezt nem tudom pontosan. És most már évek óta engem visszahívnak mindig a végzős osztályhoz, és ami a legizgalmasabb ebben az egészben, abban a fantasztikus épületben egyébként, az ötödik kerületben, hogy nagyon helyesek a tanárok, nagyon felkészültek a tanárok, és hogy a fiatal emberek ott a Piarista gimnáziumban, a fiatal emberek mennyire felkészültek, milyen okosak, abból lehet felmérni, hogy milyen jókat kérdeznek. Nagyon, nagyon, nagyon jókat kérdeznek. Tehát, hogy nagyon felkészültek, vág az agyuk. Tényleg azt gondolom, hogy országunk legtehetségesebb fiataljai közül valók ők, és remélem, hogy nagy sokra viszik még egyenként és külön-külön mindegyikük. Jó estét kívánok Tamásnak, szeretettel köszöntöm Szilárdot, Erzsébetet, Zoltán, Borgót, Robertet, Gyöngyit, Borbálát, másik Tamást, Annát, Zsoltot, Gabriellát, Irmát, Ádámot. Jó estét kívánok Ábelnek, Mártának, Zoltánnak, Lászlónak, Zsizelnek, jó estét kívánok Rozáliának, Tamásnak és még sok-sok kedves tanulótársunknak, és már több mint 300 vagy 240-en vagyunk, úgyhogy ez tök jó. Ideje elkezdeni a mai beszélgetést. Egy picit rövidebb lesz, mint máskor. Elképesztően fáradt vagyok. Nagyon korán kezdődött ma a nap. Viszont érdemes talán egy pár gondolatot és kérdés, most nem is érkezett kérdés, úgyhogy azt a szegmenst azt ki lehet hagyni, és akkor egyenesen ráugorhatunk a tananyagra. Jelesül a Tánya című könyvre, itt van előttem egy példány a Tánya című könyvből, amit most tanulunk, a második fejezetben járunk a könyvben, és arról beszéltünk tegnap, vagy pontosabban, igen, tegnap. Tegnap arról beszéltünk, hogy a Rebbe egy hasonlatot használ annak illusztrálására, hogy a lélek Istentől származik, azt a hasonlatot használja, ahogy a gyermek, megszületett gyermek a szüleitől származik. És a szülei tetten érhetők a gyermekben. Ugye a Rebbe, az Alter Rebbe arról beszél, hogy a szülei, a gyermeknek a szülei, bár ugye az anya egy petesejtel, az apa pedig egy ondósejtel járul hozzá, és ez indítja be a fogantatás folyamatát, amelyből aztán hónapok, 9 hónap alatt kifejlődik egy egészséges és most már több kilós magzat, és annak dacára, hogy ez a csepp spermium, és ez a csepp, vagy ez a petesejt, ez nem felismerhető a gyermekben természetesen, ennek dacára a gyermek 1000 szálon kötődik a szüleihez, és a szülei jegyei, vagy karakterjegyei jól felismerhetők a gyerekben. Ugye itt tulajdonképpen arról van szó, hogy a genetikai kód a gyermek és a szülő között természetesen óriási nagy hasonlóságot, vagy átfedést mutat. Ugyanez vonatkozik a lélekre is, mint Isten, mint valami, ami Istentől ered, és annak dacára, hogy vannak olyan emberek, vannak olyan lelkek, akikben nehezen felismerhető az Istenség, csak úgy, mint a gyermekben nehezen felismerhető az a csepp, ami létrehozta, amelyből megfogant. Ugyanúgy a lélekben, sok emberben nehezen felismerhető az Isteniség, mégis szorosan 1000 szállal kötődik, és
tulajdonképpen minden porcikája a Istennek a tükörképe, vagy a hasonmása, vagy a Istennek a mása felismerhető benne Isten. Vagy pontosan nehezen felismerhető benne Isten, de mégis Isten, nem tudom, jelen van benne. Nagyon erősen. Ugye erről beszéltünk tegnap. Illetve arról beszéltünk még tegnap, meg korábban tegnap előtt is, hogy a léleknek három fakultánsa van, van három arca, három szintje, három oldala, három aspektusa, az egyik a nefes, a másik a ruach, a harmadik pedig a nesamá, és ezekről a szavakról beszélgetünk, és arról, hogy hogy még a legegyszerűbb emberek lelkéből is, nem csak a nagy cádikok, az igaz emberek lelke, hanem az egyszerű emberek lelke is ugyanebből a három kategóriából tevődik össze. Oké. Azt mondja, a lélek is megváltozik eredeti állapotából egy fejlődési folyamat révén, amely hasonló ahhoz a folyamathoz, amely folytán egy csepp spermium átalakul. A lélek esetében azonban ez a folyamat világról világra és az egyes világokon belüli szintről szintre való alászállás következménye. Arról beszél a Rebbe, mindjárt csak ahhoz megértsük, ahhoz tudni kell, hogy alapvetően beszélünk négy szintjéről a világoknak. Amikor arról beszélünk, hogy a világról világra száll alá, akkor itt érdemes a haszid irodalomban, a haszid gondolkodásban két fontos koncepciót, misztikus koncepciót megismerni. Az egyik koncepció, amit meg kell ismerni, az az, hogy a világok, az Isten által teremtett világoknak is vannak szintjei, vannak aspektusai. Ma úgy mondanánk, vagy én azt a kifejezést szeretem használni, hogy párhuzamos valóságok, vagy párhuzamos dimenziók. Az Isten által teremtett világnak van négy dimenziója, amely úgy hangzik, hogy Acilut, ez van legmagasabb szinten, utána Briá, utána Jecirá, és utána az Asziá. Acilut az magát Isten, az a világ, ami egy szinttel Isten alatt van, az nem Isten maga, de Istennek a legközelebbi manifestációja a teremtésben. A gondolat, amelyből kialakul a világ. Az az ötlet, az a terv, amely Istenben megszületett, amikor a világot teremtette. Az ötlet. Ugye arról beszéltünk korábban, hogy érzékeltessem egy példával, hogy mielőtt az ember készít valamit, az is átmegy egy folyamaton. A készítés az nem egy, az onnantól kezdve, hogy egy elhatározás születik az ember fejében odáig, hogy elkészíti azt, amit szeretne elkészíteni, ez lépcsőzetes folyamaton megy keresztül. Kell egy ötlet, aztán az ember fejéből kipattan valamilyen gondolat, és aztán ez megfogalmazódik valamiféle tervé, a terv után megszületik, beszerezzük az anyagot, amiből elkészíteni. Mint az ember akarsz készíteni. Ez embernek eszébe jut, hogy szeretne készíteni egy asztalt, mondjuk. Jó? Csak hogy egy egyszerű példát mondjak. Először is megszületik a gondolat, hogy szeretnél készíteni egy asztalt. Azután beszerzed a hozzávaló anyagokat, azután megformázod a hozzávaló anyagokat, és ezt követően készül el az asztal. Ez talán nem olyan jó példa, mert Isten a világot nem valamiből készítette, hanem a semmiből. Ezért van van négy lépcső, az egyik az acilut, az maga a gondolat, az eredeti terv, amely Isten mondanám, hogy Isten fejéből, de Isten nincsen feje, de hogy Istenből kipattant, a gondolat, az ötlet a világ teremtésére vonatkozólag. A következő lépés az a briá, az a teremtés a semmiből, ex nihilo, ahogy latinul mondják, a semmiből valamit teremteni, héberül úgy mondják, hogy jesme ain, valamit teremteni a semmiből, ugye ez egy isteni tulajdonság, az a képesség, hogy valamit lehet teremteni a semmiből, erre csak Isten képes, az ember nem képes ilyesmire, ugye? Az ember nem képes semmiből teremteni valamit, az ember valamiből képes valami mást
készíteni. Isten képes arra, hogy a semmiből valamit teremtsen. Ez tehát ez a briá szintje, ez a második szint, van az ötlet, aztán van a teremtés a semmiből, aztán van a jecirá, a formázás, amikor miután Isten megteremtette a semmiből az anyagot, azután az anyagot megformálja, és végül van az asziá, a cselekvés, amikor mindezt megtölti élettel. Amikor a világot amikor a teremtett világot megtöltötte Isten élettel. Tehát van az ötlet, aztán van az anyag megteremtése, aztán van az anyag formázása, ez a jecirá, és a harmadik, ez az asziá, vagy a negyedik szint, pardon, az asziá, ez pedig a cselekedettel való megtöltés, az élettel való megtöltés. A világ élettel való megtöltése. Ez a négy szintje van, a teremtett világ ezen a négy szinten keresztül manifesztálódik. Ha úgy tetszik, Isten ezen a világon, ezen a négy szinten keresztül manifesztálódik. Ezt a lefelé csökkenő spirált, ezt a folyamatot, amiből a végtelen Isten egy fizikai világon manifesztálódik, a négy szinten keresztül, ezt úgy hívják héberül, hogy histálsalut. Histálsalut az olyasmit jelenthet, mint egy lefelé csökkenés, mint egy spirál, mint egy ilyen összeszűkülő spirál. A végtelenből elindul a véges irány, és véget ér a véges irányába, mindezt szűküléseken keresztül, kondenzáción keresztül történik. Máskülönben, és erről korábban beszéltünk, tudom, ezek nagyon nehéz, ezek nagyon elvont fogalmak, máskülönben nem tudna a végtelen időn és téren fölülálló Isten manifesztálódni ezen a fizikai világon, amely viszont térben és időben korlátozott. Van Isten gondolata, a teremtés ötlete, a teremtés gondolata, aztán az anyag létrehozása, a formázás, majd az élettel, a cselekvéssel való megtöltés. Ez a lefelé ívelő spirál, ezt úgy hívják, hogy Széder Histálsalut, az a lefelé csökkenés rendje. Okay. Az egyszerű emberek lelkének három szintje, a nefes, a ruach és a nesamá, erről beszéltünk, erről a lélek három aspektusáról, az, hogy a lélek fokról-fokra leereszkedik, az acilut, az ötlet, a briá, a teremtés, a jecirá, a formázás, és az asziá, azaz a cselekvés világainak histálsalutján, tehát ez a lefelé csökkenésén, keresztül, Isten bölcsességéből. Ahogyan megvan írva, ugye úgy fogalmaz a rabbinikus irodalom, kulam behochmászita, mindent a bölcsességgel teremtették. Isten mindent a bölcsességgel teremtett, mindent bölcsességgel teremtett, és itt a héber szavaknak nagy jelentősége van, mert a héberül úgy hangzik ez a szó, hogy a pontos fordítás az nem úgy szól, hogy mindent bölcsességgel teremtettél, hanem mindent bölcsességben teremtettél. Kulám behochmászita. Mindet bölcsességben teremtetted. Azaz, minden a hochmából, minden a bölcsességből származik. Minden az isteni bölcsességből származik. Ugye ez nagyon egyszerűen érthető, hiszen az első szint Isten után az ötlet, a megfogalmazott gondolat, az ugye az első kiterjesztése az isteni bölcsességnek. Mindazonáltal annak ellenére, hogy ezek a lelkek már az alacsonyabb szintek lelkévé váltak, az egyszerű emberek és a köznép lelkeivé, ők ezek az alacsonyabb rendű lelkek továbbra is kötődnek, és csodálatos és hatalmas egységben maradnak eredeti lényegükkel, nevezetesen a chokhma ilá, azaz a mennyei bölcsesség kiterjesztésével. Mert az egyszerű nép nefesének, ruákjának és savájának tápláléka és életereje az igazak és bölcsek Izrael fejei generációjukban, nefeséből, ruachjából és nesamájából táplálkozik. Még egy fontos gondolatot említ a Rebbe, és a mai tanulást azt ezzel fogom zárni. Még egy fontos gondolatot említ a Rebbe, azt mondja, hogy nem szétválasztható tehát a lélek, akármelyik szintje is, legyen az nefes, ruach vagy nesamá, ez nem szétválasztható Istentől, nem tud függetlenedni Istentől, nem képes függetlenül Istentől, hanem szoros összeköttetésben marad Istennel, de van egy
egy katalizátor, van egy erősítő közbülső szereplő, és ez pedig a cádikoknak, az igaz embereknek a lelke. Az igaz emberek lelke, az Izrael vezetőinek a lelke, az Izrael az a zsidó népre vonatkozik, a zsidó nép vezetőinek a lelke pedig felerősíti ezt a kapcsolatot Isten és még akár a legegyszerűbb lélek között is. Oké, tehát akkor miről beszéltünk, foglaljuk össze. Először is arról beszéltünk, hogy minden lélek, még akkor is, hogyha nagyon egyszerű lélek, mert arról beszéltünk korábban, hogy a léleknek, a lelkeknek különböző minőségi szintjei vannak, vagy vannak minőségbeli különbségek az egyes lelkek között, mindegyik lélek szorosan kapcsolódik Istenhez. Hogyan? Miért? Azért, mert mindegyik lélek Istentől származik. Hogyan származik Istentől? Úgy, hogy Isten a teremtés folyamán végig megy egy ilyen kondenzációs, egy ilyen lecsökkenő folyamaton. Ezt a folyamatot úgy hívják, hogy histálselút, csökkenés, és ez a csökkenési folyamat az 4 lépcsőből áll: gondolat, anyag megteremtése, formázás és cselekvéssel, élettel való megtöltés. Ez lesz a teremtés 4 szintje, vagy a teremtés 4 aspektusa. Minden lélek ezen keresztül megy végig, de hogy ne veszítse el, mi az, amitől az egyszerű ember lelke aktívabb vagy intenzívebb kapcsolatot tud létesíteni a teremtőjével. Ugye a kötelék az, ahogy mondtam, a kötelék az nem tűnik el, de hogy ez a kötelék ez aktívabb legyen, ez a kötelék ez erősebb legyen, nagyobb amplitúdú legyen, ezt az amplitúdot tudja felkorbácsolni, tudja felerősíteni a cádikok, az igaz emberek lelke. Ők azok, akik fel tudják erősíteni ezt a köteléket Isten és az egyszerű emberek lelke között. Kedves barátaim, kérlek, bocsássatok meg, nekem rendkívül fáradt vagyok, és ezek nagyon nehéz gondolatok, tudom. Holnap este a teremtő segítségével fogjuk folytatni a beszélgetést. Mindenkinek ajánlom, hogy nézzétek meg a Piarista gimnáziumban tartott beszélgetésemet. Más 2x40 perc, nem rövid, de hogyha nincs jobb dolgotok, autóban ülve, vagy otthon főzés közben, fülhallgatóval, mit tudom én, vagy futás közben, akkor mindenkinek nem untok még engem, akkor mindenkinek sok szeretettel ajánlom ezt a beszélgetést, engem nagyon inspirált ma. Lehet, hogy ettől is kicsit elfáradt az agyam, már délelőtt, amikor ez a beszélgetés megtörtént. Holnap este 8-kor várok benneteket, sok szeretettel, remélhetőleg egy hosszabb beszélgetés formájában, és akkor tovább fogjuk boncolgatni ezt az nagyon ezoterikus, nagyon misztikus és nagyon nehéz szavakban nagyon nehezen önthető témát. Ha bárkinek kérdése van, amit örülök, ha van, akkor azt léci ezen a Facebook oldalon privát üzenetben írjátok meg. Holnap este találkozunk. Vigyázzatok magatokra és egymásra, jó egészséget mindenkinek!